And now let me share the screen. And this should come up in yes, the main picture. Okay, so is how's that working now? Is that yes. working now? Yes, perfect. Mm-hmm. Okay, now the concept behind Xenogene is quite simple. Xenogene mögötti koncepció az viszonylag egyszerű. És amennyire egyszerűnek hangzik, annyira összetett. És más termékekkel ellentétben a Xenogene-ről új területeket fedezünk föl, és nincs másolt, másolandó elem. Mert és ahogy kutatunk, úgy fogunk előre jutni, és egyre többet megtudni. És amikor azt mondom, hogy tiszta, mint a forrás, akkor tudjátok, hogy ez mit jelent. Ez nem egy hétköznapi dolog, ez nem egy olyan dolog, amit évente akár többször is megcsinálsz, vagy vannak protokollok hozzá. Valami olyat akarsz készíteni, ami jóval intenzívebb, és ez időt vesz igénybe, és ehhez idő kell, hogy ezt meg tudjuk készíteni. A tavaszi nagytakarítás, az egy nagy, már sokak számára egy örömteli dolog, de mondjuk számomra pont nem, néhányan szenvedélyesen, elég szenvedélyesek a tavaszi nagytakarításon. Persze elsődleges az, hogy feltartjuk magunkat, de ez a lakosságnak csak a 0,0001%-a. De amikor megnézzük azt, hogy különböző népcsoportok hogyan öregednek, hogy élnek, akkor ezt kezdtük el kutatni és keresni, hogy és itt volt például a koronavírusos, ahol jó volt megnézni, vagy jó volt látni azt, hogy ki hogyan reagál. Itt a koronavírus kapcsán nagyon sokan, több ezeren lettek betegek. Because one of the things that the health protocol does is to improve your immune defenses and your ability. És akik a programban részt vettek, azok közül senki nem lesz súlyosan beteg, mert hogy az egészség protokollnak az a lényege, hogy fenntartsa az immunaktivitást és az immunrendszer védelmét. És hogyha reverse the aging process. És itt, ami kezünkben van, ez az új dolog, ez talán alkalmas arra, hogy visszafordítsa az öregedés folyamatát. És hogy ez hogyan működik, vagy hogyan is tudjuk. De nem, talán nem ez a jó kérdés. De kezdjük ott, hogy nagyon sok dolog változik az öregedéssel, és nagyon sok módon öregszünk meg. Az egyik ilyen az, hogy a fehérjéknek a képzése sérül, és egyre kevésbé jó fehérjéket állítunk elő. És a sejtjeink nem lesznek képesek arra, hogy a normál anyagcserét és a normál sejtfajzatokat ellássák. És akkor talán először csak betegek lesznek, vagy adott esetben akár daganatosok is, és az egyik ilyen folyamat ez a fehérje képződés, ami igazából az öregedéssel egyre sérülékenyebb és egyre bizonytalanabbá válik. A másik ilyen az autofágia, ami idővel egyre inkább előforduló eset, és egyre többször fordul elő. Az öregedéssel egy másik folyamat, hogy egyre több a hibás fehérje, amit előállítunk, ezek elkezdenek összegyűlni a sejt körül, és a sejten belül, és aztán betegségekhez vezetnek.
ugye még ilyen a telomérák elvesztése, ahogy öregszünk, ugye a DNS végén lévő sapkák tulajdonképpen rövidülnek. Ilyen még például a mitokondriumok sérülése, ami tulajdonképpen a sejtjeinek az erőműve. És így, ahogy sérülnek, egyre kevesebb energiát képesek előállítani, és egyre kevesebb energia jut a sejtekben az energiaképzésre. A másik ilyen az a DNS metilációnak a megváltozós mintája, ami tulajdonképpen az epigenetikus óra, és ez idő előrehaladtával az egyre szabálytalanabbá, és egyre több helyen jelenik meg metiláció, ahol nem kellene. Még ilyen az a csökkent pre-mRNA-s gátló faktoroknak, és ugye kevesebb a szabályozó mechanizmus az mRNA-s. És hogyha ezek a faktorok hiányoznak, akkor egyre kevésbé fogunk a szabályozó, RNS szabályozó, RNS szintézis, ami a fehérjék előállítása szükséges, annál egyre kevésbé leszünk képesek előállítani. A másik ilyen az a csökkenő növekedési faktor, a stressznek egyre kevésbé vagyunk ellenálló képesek, és a különböző anyagcserés, endokrin és más környezeti hatásoknak egyre kevésbé vagyunk ellenállóak, és egyre kevésbé tudunk ellenállni a különböző külső és belső faktoroknak. Az endokrin mintáknak. Ezek közül egy-kettő az jobban megjelenik, és ezek közül a folyamatok közül jó néhány az a B-típusú, tehát a tápanyaghiányos mikroéhezésnek a következménye lesz előállítva. És ilyen még például az ilyen ugye a kevés őssejt és a kevés alapanyagsejt, ami tudna másolni ebből az egészből. És például az ilyen szelektáló mechanizmusok is sérülnek, és nem halnak ki a hibás folyamatok eredményeképpen, hanem ott maradnak. You don't need to know the details. És van egy ilyen, az a SASP, tehát ami egy gyulladásos folyamatokban résztvevő, ami tulajdonképpen azt szolgálja, hogy egy szabályozó mechanizmuson keresztül szabályozza az elhaló sejteket. És az őssejteknek az elfogyása, aminek az a jelenlegi elmélete, hogy elhasználjuk az idővel. Ahogy öregszünk, most már egyre inkább az az új elmélet, hogy van elég őssejtünk, csak beragadnak a helyükre, és nem tudnak kiszabadulni, és nem tudnak felszabadulni, így nem tudjuk őket használni. Igazából a új tudományos kérdés az az, hogy meg tudjuk ezeket az őssejteket stimulálni arra, hogy kiszabaduljanak, és tudjuk-e őket használni. És van még egy ilyen faktor, amit itt a Zinzinonál már ismeritek, hiszen ebből már régóta beszélünk, ugye az emelkedett gyulladás, ugye a B-típusú éhezés és a diszbiózis, ugye a baktériumoknak az egyensúly zavara. Igazából a szeneszent sejteknek és az őssejteknek a kivételével az összes többire már léteznek megoldások és technikák, amivel ezt tudjuk használni. Ezek a sejtek, ezek öreg, nem működő sejtek, amik nem igazán jutottak el az apoptózis, a sejtelhalás feladatába.
felhasználják a nyersanyagokat, a tápanyagokat, de nem igazán képesek működésre, és egy gyulladásos faktort, az úgynevezett SISP-t hoznak. Segítik a daganatos sejtekben például az érhálózatnak a kifejlődést, és például a daganatos sejtek agresszivitását is fokozhatja. Tehát, hogy ezek a vezetnek igazából ahhoz az öregedéshez együttjáró folyamatokhoz, és igazából ez a 24 millió dolláros kérdés, hogy van-e esetleg olyan módszer, amivel ezeket a sejteket el lehetne távolítani a rendszerből, ezeket a nem működőképes sejteket. És aztán nézzük, hogy ezek a gyógyszerek, ezek működnek-e. És a válasz erre igazából az igen, és nem, és talán igen. Ahogy ilyen szenolitikus szereket használunk, lehet például erőlétet javítani, izomerőt fokozni, például lehet vele, lehet a kognitív, az emlékezési funkciókat javítani. Például ugye állatkísérletekben, ugye egereknek már sikerült több időt tölteni a labirintusban. Korábban ugye az egérnek egy perc volt, hogy ezt megtesse. Ez, ahogy öregedett az egér, az egyre elnyúlt, és aztán ez megint jelentősen csökkent ez az idő. És különböző élettani funkciókat jelentősen javított, például a vese funkciót, a máj funkciót. És úgy néz ki, hogy ezek a szenolitikus szerek valóban képesek a preklinikai fázisban visszafordítani az öregezést. De ezek voltak a preklinikai kutatások, és most megnézzük, hogy az emberben, ugye ez szintén egy 24 millió dolláros kérdés, hogy van-e ebben bármi értelme. És az embereknél nagyon kis csoportokon végeztek még kutatásokat, és arra jutottak, hogy képesek ezeket a szeneszens sejteket csökkenteni, és az oxilipin szinten keresztül meg tudtuk mérni, hogy meg lehet mérni, hogy ezek a szerek ezek mennyire hatásosak és mennyire működőképesek. Ugye csökkentek a gyulladásos reakciók markerei, és még csökkentek az egyéb diszfunkcióknak a működései. És például az idegrendszer, a motoris idegrendszer az mutat pozitív reakciókat erre. Jelen pillanatban folynak még más irányban kutatások, ilyen például a diabetes, ugye a tüdőfibrózis, ugye ismeretlen eredetű tüdőfibrózis, Alzheimer, csontritkulás, különböző látással kapcsolatos betegségek. És nézzük, hogy milyen ilyen gyógyszerek vannak kutatás alatt. Gyógyszerekből van többféle. Egy-kettő az ugye egy komponensű gyógyszer. Az egyik ilyen daszatinib, navitoklasz, geldanamicin, digoxin, stb. Ugye, például a geldanamicin az egy tulajdonképpen egy antibiotikumnak a tovább gondolása, vagy újra felhasználása.
És vannak vakcinákkal kapcsolatos kutatások, bár ez ugye egy nagyon problémás terület, és ugye nano részecskékkel kapcsolatosan is végeznek kutatásokat. De azt van egy nagy csoport természetes elemekből, ami használható. A természetes anyagoknak az az előnye megvan, hogy sokkal szélesebb a terápiás alkalmazhatósága, hiszen jóval nagyobb dózis okoz mellékhatást, és valószínűleg a terápiás hatáshoz is jóval nagyobb mennyiségre van szükség, de a szervezet képes őket használni, az anyagcserébe beépíteni probléma nélkül. Ilyen például a polifenolok közül a fizetin, ami eperből van, a kvercetin, ami almában és hagymában található, a luteolin, ami vannak alkaloidák, ugye ez a piperlongumin, ami egyébként egy borsnak a fűszerességét adja. Lehet ezeket egyesével is használni, de a tudományos bizonyíték azt mondja, hogy ha ezek a szenolitikus szerek, akkor most ennek a legjobban, hogyha keverten használjuk őket. És ennek az az oka, hogy minden ilyen szernek külön hatásmechanizmusa van, és a lakosság más-más része másképp reagál a különböző szerekre. És az ilyen kombináló terápiáknak a száma az egyre inkább növekszik. És a xenogénben lévő ilyen szenolitikus szerek, azok mind ilyen polifenol és antioxidáns vegyületek. És amellett, hogy eltávolítjuk a nem működő sejteket, újra kell új sejtekkel tölteni az életteret. Az őssejteknek a működését én sem értem, hogy a csontvelőben találhatok meg. Nekem igazán új ez a terület, és még én is kutatás. És amit tudok az őssejtekről, az, hogy hogyan vannak a csontvelőben tárolva. És ahogy öregszünk, egyre nehezebben hagyják el a helyüket a hosszú csöves csontoknak a belsejéből. És ahogy öregszünk, egyre kevésbé vándorolnak oda, ahol szükség lenne rá, és ahol használni kellene őket. És valószínűleg ez az oka annak, hogy nem gyógyulunk olyan gyorsan és olyan hatékonyan idősebb korban, mint fiatalon. És az a kérdés, hogy van-e arra mód, vagy arra lehetőség, hogy ösztönözzük őket arra, hogy elhagyják a fészket. És tulajdonképpen a válasz erre egy igen, ami a válasz pedig a fukoidán, ami egy oligoszaharid. Ezeket tengeri algák kivonatából nyerjük ki, már, és erről már régebb óta beszéltem, hiszen tulajdonképpen ezek a vegyületek a teflonnak a természetes megfelelői. És nem csak arra jó, hogy a eltávolítsák a fogkövet és a különböző baktériumokat a szájból, de arra is jó, hogy a csontfelőből kimozdítsák az őssejteket. Úgy néz ki, hogy a fukoidának képesek arra, hogy kihajtsák az őssejteket a csontfelőből, és tulajdonképpen feltüzeljék őket arra, hogy munkába lássanak. Tissue repair in one very specialized site, and this is something that didn't really come from the
doctors, it came from the dentists. They've been able to show that in people who have periodontal disease, if you use an approach including Thiokoidans, az egyik ilyen vegyület az pont nem pont az orvosoktól, hanem a fogorvosoktól jön, hogy akinek ugye a periodontális, tehát fogíny gyulladása volt, fogíny betegsége volt, ha sikerült meggyógyulni, illetve sikerült meggyógyítani ezzel, akkor képesek voltak arra, hogy ugye a fogak visszarögzüljenek az állkapocshoz, és ez egy nagyon érdekes formája annak, hogy hogyan is gyógyulhatnak a sejtek és a szövetek. És van, az ősejteknek nagyon sok alkalmazási területe van, és ugye ilyenek ugye azok, amik a csontritkulás, a kemoterápia, különböző érrendszeri és szembetegségek, stb. És természetesen nem felejtsük el a fukoidánoknak azt, hogy ugye megakadályozzák a filmréteg kialakulását a fogakon és a lepedék képződést a fogak felületén. Take one, maybe two tablets a day as a kind of a maintenance dose, and that's really from an oral health perspective. But every now and then, you do a sprinkling. De igazából ennek a feladata az, hogy ez egy mély tisztítást végez, és mint egy tavaszi nagytakarítás, föl lehet tartani egy-kettővel ilyen fenntartó jelleggel, és alapvetően 4 tablettát javaslunk, nem tovább, mint 2 hét. És egyszerűen azért, mert nem tudunk többet, hogy 2 hétnél tovább hogyan szedhető biztonsággal. Itt az a lényeg, hogy a plazmában megemeljük a szintjét, így hát tulajdonképpen ez egy olyan dolog, amit egyszer, kétszer, háromszor csinálsz egy évben, és nem állandóan. Ez tulajdonképpen most a KPS megfelelítése a Synogene-nek, és ez igazából az ötlet a Synogene mögött. És nem tudok többet mondani, mert egyedül vagyunk ezzel. De nincs más. Nincs hasonló termék sem a piacon. Tehát nem is tudom. Én úgy gondolom, hogy a rendelkezésre álló bizonyítékok alapján segít abban, hogy megfiatalodjon a szervezet, és bizonyos szervek, szervrendszerek, izületek, valószínűleg az érhálózat és a csontoknak a javulása érhető el. És ez egy nagyon izgalmas út, és még nagyon sok áll előttünk. Köszönjük, Paul. Nem gondolom, hogy 100%-ig vissza tudom mondani azt, amit hallottam. És a talán a legfontosabb kérdés az, hogy hogyan szedjük, és milyen hosszú ideig. Szeretném megkérdezni, hogy több mint 700 ember van itt, hogy biztos, hogy vannak kérdések. És megkérem a partnereket, hogy szedjék össze a kérdéseiket a felső vezetőkön keresztül, és összerakunk egy kérdésekből álló listát, és ha leszel kedves, akkor e-mailen keresztül megválaszolni, vagy csinálunk egy kérdések-válaszok szemináriumot, ahol és közben megígérjük, hogy nagyon sok tapasztalatot fogunk gyűjteni, és megosztjuk a tapasztalatot és a élményeinket, és ami talán hozzájárulhat ahhoz, hogy egyre több legyen a tudomány. Nagyon sajnálom, hogy ti sem értitek teljesen, de be kell vele, hogy még én sem. Nincsen még más hasonló a piacon, és én is legalább annyira kíváncsiak
vagyok arra, hogy milyen eredmények és milyen tapasztalatok lesznek. És ez az első teljesen saját kutatásunk. És nagyon sokan figyelik ezt a kísérletet, hogy mi lesz ennek az eredménye. Köszönjük, Paul, és megígérhetem, hogy össze fogjuk gyűjteni a tapasztalatokat, és megosztjuk veled az információt és a tapasztalatot, és hamarosan talán megosztod, amit a mezőről, az életből összegyűjtünk tapasztalatot, akkor majd megosztod velünk a beszámolót. Köszönjük, talán ennyi elég a tudományból, és most rajtunk a sor, hogy összeszedjük a tapasztalatokat. És köszönjük mindenkinek, aki itt volt, hogy rászánta az idejét, hogy megosztottátok a időtöket velünk. Köszönjük, Paul, hogy itt voltál, és köszönjük, hogy hamarosan újra szeretnénk hallani. Köszönjük, Paul!